jelenleg Herceghalmon élő, egy 540-es repülőgépet megülő magyar pilóta, Beszégyei Péter csapál Interbe! 300 a vízszintes tökéletes! Nagyon jó a ritmus, jön a következő vízszintes! Mint egy digitális stíl, fölcsapja a félkubai 800-nál! Hibátlan, Peti, gyere! Nagyon jó a vízszintes! 5-ös eddig, jön a pénz, azt elolcsuk el, nagyon jó Péter! Tökéletesen megmondani! Ha ez így meg tovább nem lehet Peti megvenni! Gyerünk! 7 másodperccel a Kopgán még jobb! Mike nem volt eddig 7-10-del jobb, mint Péter! Gyere! Jön a pénz, megvan hibátlan a pénz! Jön az utolsó félkubai 8-as, érkezik a Margit hídhoz, Beszégyei Péter, Petikén 20 fel, azaz nagyon jó! Hibátlan zöld, jó rácsapás, és a vízi